Triss Merigold a vaják szaga egyik legellentmondásosabb, ugyanakkor legemberibb varázslónője. Nem a legerősebb, nem a legvakmerőbb, nem a legbefolyásosabb, de ő az, aki a legközelebb engedi magához a sérülékenységet. Sapkowski világában Triss sokkal árnyaltabb és összetettebb figura, mint ahogyan azt a legtöbben a játékok vagy a rajongói ábrázolások alapján gondolnák. Származása és a varázsló tanács ifjú csillaga, Triss egy Temeriából származó nemesi család gyermeke. Nem tartozik a leghíresebb mágus klánok közé, és varázstehetsége is inkább stabil, mint kiemelkedő. Éppen ezért ő az, akinek minden tudásért, minden előrelépésért keményen meg kellett dolgoznia. Tanulmányait Arethuszában végezte, ahol hamar kitűnt kedvességével, intelligenciájával, és azzal, hogy képes volt békében maradni más, jóval agresszívebb vagy intrikusabb tanulókkal szemben. Triss ritka példa arra a Witcher univerzumban, hogy valaki hatalmat kap anélkül, hogy kegyetlenné válna. Bár fiatal, tehetsége a gyógyító mágiában és a bájitalok ismeretében tette őt híressé. A későbbiekben a varázslók tanácsának tagjává válik, ahol gyakran ő képviseli a mérsékeltebb, békésebb hangot, még akkor is, amikor a káosz és a politika elszabadul körülötte. A Sodden-hegy és a 14. halott legendája Triss életének egyik legmeghatározóbb pontja a Sodden-hegyi ütközet volt, ahol a Nilfgaardi birodalom inváziója ellen harcoltak. A csata alatt súlyosan megsebesült, olyannyira, hogy sokáig halottnak hitték. Nevét a 14. halott névvel is illették, mivel a hősök listáján 14 varázslónőt és varázslót jegyeztek fel elesetként, és Triss is köztük szerepelt. Valójában túlélte, ám a testét borító mágikus égési sebek örökre maradandó sérülést hagytak rajta. Sapkowski külön hangsúlyozza, hogy Triss igenis hordozza ezeket a nyomokat, ellentétben a játékadaptációval, amely hibátlan bőrű, tökéletes külsejű nőként mutatja. A könyvekben Triss szépsége valós, de emberi és esendő, amelyet még inkább meghatároz a bátorsága és lelki ereje. Geralt és Triss, egy bonyolult, egyoldalú szerelem. A könyvekben Triss érzései Geralt iránt sokkal mélyebbek és bonyolultabbak, mint ahogy azt a felszínen láttatja. Szerelme valójában erősen egyoldalú, Geralt szíve mindig is Yenneferé volt. Triss tudja ezt, mégis reménykedik, mégis ragaszkodik. Az egyik legfontosabb része a kapcsolatuknak az, hogy Triss egyszer, bűntudattal terhelten, varázslatot is használ arra, hogy Geralt közelébe kerüljön. Nem rossz indulatból teszi, hanem kétségbe esett szerelemből. Később mélyen szégyelli a történteket, és érettebbé válva már soha többé nem próbálja manipulálni Geralt érzéseit. Kapcsolatuk lényege a könyvekben, Triss szereti Geraltot, Geralt viszont sosem viszonozza igazán. Ettől azonban a lány karaktere nem válik szánalmassá, inkább tragikusan emberivé. Triss és Ciri, a női oldal szerepe. Triss a szága egyik legfontosabb érzelmi támogató figurája Cirivel kapcsolatban. Ő az, aki felismeri, hogy a vajákok, bármennyire szeretik is, nem tudnak női kérdésekben segíteni a lánynak. Ciri testi és lelki érésében, első félelmeiben, kamaszkori átalakulásában Triss az, aki anyai szerepet vállal. Olyasfajta finomságot és törődést hoz Kaer Morhen falai közé, amely ott addig nem létezett. Triss és Ciri kapcsolata mély, bensőséges és őszinte. Triss számára Ciri nem politikai eszköz, nem jóslat, nem kulcs egy proféciához, hanem egy fiatal lány, akit meg kell védeni attól a világtól, amely felfalná. Triss szerepe a háborúk korában. Triss a második Nilfgaard elleni háború idején moderátor, diplomatának is beillő varázslónő. Nem keresi a hatalmat úgy, mint Philippa Eilhart, nem is manipulatív annyira, mint Fringilla vagy Sabrina. Inkább igyekszik békíteni, egyensúlyozni, a józan és emberi megoldásokat keresni. A mágikus szervezetek közti viszonyokban gyakran ő a szív, aki figyel azokra, akik nem tudnak kiállni magukért. Kezdve Cirivel, folytatva a bajba jutott mágusokkal, és gyakran még az ellenségeivel is. Triss a szága végén. Egy nő, aki ember maradt. A szága végére Triss Merigold nem hatalmi csúcsra ér, hanem lelki érésre. Megtanulja elfogadni, hogy Geralt és Yennefer között olyan kapcsolat van, amelyet soha nem tudna felülírni. Elismeri saját hibáit, és továbbra is Cirit tekinti a legfontosabb személynek az életében. Triss legnagyobb ereje tehát nem a mágiában rejlik, hanem abban, hogy az egész Witcher univerzum egyik legbelsőbb érzéseiben is ember marad, minden hiányosságával és szépségével együtt. A Witcher játékok Triss Merigoldja sokkal központibb, látványosabb
és idealizáltabb alak, mint a könyvbeli megfelelője. A CD Projekt Red világában Triss egyfajta biztonságos kikötő Geralt számára. Bájos, megközelíthető, jólelkű, a játékos számára pedig gyakran ő az első olyan női karakter, aki stabil érzelmi kapcsolatot kínál. A fejlesztők nem titkoltan igyekeztek Trisst a játék univerzumának egyik legismertebb arcává emelni, néha olyannyira, hogy a könyvek visszafogottabb, sérülékenyebb Trissétől jócskán eltérő személyiséget kapott. A Witcher első részében Triss az egyik legfontosabb szereplő. Ő az, aki Geralt amnéziája után támogatja a Witchert, és segít neki újra kezébe venni az életét. A játékban sokkal magabiztosabb és tapasztaltabb, mint a könyvekben. Mágikus ereje erős, önbizalma szinte töretlen, és ő az, aki javasolja, hogy Geralt költözzön be hozzá a várba, hogy együtt dolgozzanak. A játékváltozatban Triss egyértelműen romantikus érdeklődést mutat Geralt felé, ez pedig a játék több jelenetben is kiemeli. Az első részben Triss lényegében betölti azt a szerepet, amelyet a játékos alapértelmezett szerelmi érdeklődésként érzékelhet. Támogató, lojális, melegszívű karakter, aki sosem bántaná Geraltot. Ez a könyvek egyoldalú, bűntudattal terhelt szerelméhez képest jóval idealizáltabb megközelítés. A második részben Triss már nem csupán a szív, hanem a történet egyik kulcseleme. A Scoia'tael, a mágusok és a királyi udvarok politikai játszmáiban ő is aktívan részt vesz. Szoros kapcsolatban áll a varázslónők társaságával, ugyanakkor igyekszik távol maradni a legkeményebb manipulációktól, ami a Witcher világában ritka tulajdonság. A Witcher 2 elején Triss és Geralt nyíltan együtt vannak, a játék pedig mindenben úgy kezeli őket, mint egy párt. Közös jelenetek, intimitás, szoros kötődés. Triss ebben a részben sokkal inkább főhősnő, mint mellékszereplő. A történet kulcsjeleneteiben ő kerül veszélybe, ami jól mutatja, mennyire központivá tette őt a játékvilág. Fontos különbség, hogy a Witcher 2-ben a fejlesztők kifejezetten úgy ábrázolják őt, mint Geralt logikus választását. Ez több dialógus és románc lehetőség is hangsúlyozza. A könyvekkel szemben itt nincs szó bűntudatról, nincs szó kétségbeesett szerelemről, és Triss sokkal magabiztosabb, sokkal kevésbé sérülékeny. A Witcher 3 hozta Triss számára a legnagyobb figyelmet. Itt már határozott, önálló, karizmatikus karakter, de egyben sokkal sebezhetőbb is, mint korábban. A Novigrádi fejezetben a mágusok üldöztetése során Triss nem politikai játékosként jelenik meg, hanem a menekülők vezetőjeként, aki üldöztetés, kínzás és halál fenyegetésében tartja össze a széthulló varázsló közösséget. Ez a rész Triss egyik legerősebb pillanata a teljes játék trilógiában. Ő az, aki akkor is helytáll, amikor sem hatalma, sem támogatása nincs. A karakter egyik legérdekesebb aspektusa a szerelmi szál. A játékos döntésén múlik, hogy Geralt újra közeledik-e Trisshez, vagy végleg lezárja a kapcsolatot. A Witcher 3-ban Triss szerelme nem egyoldalú és nem kétségbeesett. Sokkal tisztább, bátrabb, egyenrangúbb kapcsolat lehetőségét adja. Ez tudatos eltérés a könyvekhez képest, ahol a Geralt-Yennefer kapcsolat mélysége megkérdőjelezhetetlen. A CD Projekt Red viszont alternatívát kínált. Ha a játékos úgy dönt, lehet Triss az a nő, akivel Geralt boldog, békés életet élhet. Ez a rajongók körében hatalmas vitákat generált, hiszen Triss játékbéli ábrázolása jóval idealizáltabb, modernebb, romantikusabb, mint könyvbéli megfelelője. Ez az oka annak, hogy sok játékos számára Triss jobb választásnak tűnik, pedig a könyvekben ez a kapcsolat sosem volt igazán kölcsönös. Triss személyisége a játékokban a könyveknél bátrabb, érzékibb, határozottabb. A játékok Trissét a következő tulajdonságok jellemzik. Magabiztosabb és önállóbb, mint a könyvekben, kevésbé sérült, hiszen a Sodden-hegyi sebeit a játék nem jeleníti meg, erősebb harci mágus, több látványos varázslattal, érzelmileg nyitottabb Geralt felé, nem hordoz olyan bűntudatot vagy önvádat, mint a könyvekben, kevésbé intrikus, mint sok más varázslónő, például Philippa vagy Francesca. Egyszerre gyengéd és határozott, ami népszerűvé tette a játékosok körében. A játékosok szemében Triss gyakran egyfajta modern, romantikus hős. Jólelkű, lojális, nem rejtélyes, mint Yennefer, és nem olyan kemény, mint Philippa. A CD Projekt Red gyakorlatilag új karakterré formálta őt. Olyanná, aki jól illik egy interaktív történetbe, ahol a játékos döntései formálják a kapcsolatainkat. Ha Geralt mellette dönt, Trisszel boldog életet élhet Covirban. A játék ezt a nyugodt, békés jövőt szimbolikus jutalomként kezeli. Triss ebben az esetben udvari tanácsadó lesz, rangot és tiszteletet kap, Geralt pedig a háttérből élvezheti az életet mellette. Ha viszont nem mellette döntünk, Triss Novigrád felszabadulása után elhajózik északra, és bár hálás Geralt segítségéért, a szerelmüket végleg lezártnak tekinti.
És ezzel mára el is érkeztünk Triss Merigold történetének végéhez. Legalábbis annyira, amennyire egy videóban belefér. Triss összetett, hibákkal, érzelmekkel és fejlődéssel teli karakter, aki a könyvekben és a játékok világában is egészen mást képvisel. Lehet szeretni, lehet kritizálni, de az biztos, hogy az egész Vaják univerzum egyik legmegosztóbb és legemlékezetesebb alakja. Most pedig kíváncsi vagyok rátok. Ti melyik Trisst kedvelitek jobban? A könyv hűvösebb, háttérben maradó varázslónőjét, vagy a játékok határozottabb, érzelmesebb, aktívabb verzióját? Írjátok meg kommentben, és azt is, hogy kiről látnátok szívesen a következő karakterbemutatót. Ha tetszett a videó, dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, és találkozunk a következő részben. Sziasztok!